Na, sziasztok gyerekek! A féltékenységről akkor beszéltünk, hogy semmi köze a valósághoz, egy félelem. No de mi van, ha már megtörtént a baj? Mi van, ha bukás van, bukó van, rusfoltos az ing, vagy egyéb lebukási nyomok, és akár az egyik fél, akár a másik fél lebukott, és megtörtént a dolog. Volt egy hölgy, akivel párt alkottunk, és megkérdezte tőlem, hogy na, te mit csinálnál, ha megcsalnálak? Aztán meg se várta a választ, és megelőlegezte, és azt mondta, hogy azt gondolta, hogy biztos valami különlegesen odaadó magatartást várnék el tőle utána az ágyban. Hát mondom, édesnőm, te engem nagyon nem ismertél meg. Hát konyet filmát, hogy képzeled azt, hogy utána hozzád is nyúlnék. Nehogy még akkor még azzal lehetne ezt errehozni, hogy valami különleges kusz történne lámpaoltás után. Ugyanis ágyba bújni valakivel, az nekem azt jelenti, hogy vele akarom leélni az életemet. Ez egy nagyon komoly dolog. Na most, hogyha ő valaki mással bújt ágyba, akkor értelemszerűen ő mással akarja folytatni az életét. És akkor menjen Isten hírével és éljen vele. Ha pedig ő anélkül ágyba bújik valakivel, akkor pedig egy komolytalan ember. Hát akkor hogy tudnám én őt komolyan venni? Hát ezzel nem lehet szerintem játszani. Szép dolog a megbocsátás, nagyon sokan azt mondják, igen, hát meg kell bocsátani, meg a gyerek, meg a család, meg az anyagiak, mert azt nem is minősítem, hogyha valaki az anyagiak miatt nézel egy ilyesmit. Ugye a gyerekek miatt, hogy a gyerekek családba éljenek, hát nem tudom, hazugságban élnek akkor. Én azt mondom, hogy jobb az őszinte harag, mint a hamis béke. Persze, hogyha egyetlen egyszer történt meg valami, és ugye a másik fél lelkében mélyen megrendülve összeomlik, és látom rajta, hogy őt sokkal jobban bántja szinte már, mint engem, és teljesen összetört, és nagyon bánja, és feltehetően ez egy nagy tanulság lesz az egész életére, és mélyen megrendülten bocsánatot kér, hát akkor hosszú, több hónapos türelmi idő után, vagy próbaidő után esetleg lehet szó a folytatásról. De hát ez nem gyerekjáték, ezzel nem lehet viccelni. Ez nem olyan dolog, hogy jaj, hát bocsánatot kérek, jaj, hát lehúgtam, akkor bocsánatot kell kérni, és akkor na, miért nem bocsátasz meg? Hát meg nem szabad haragudni. Hát persze, én nem is haragudnék arra, aki engem megcsal. Én sajnálnám, mert ő a vesztes azzal, hogy engem elveszített. Egy hölgy egyszer azt írta a levelében, hogy romokba hever az életem, és elmondta mindenféle legutolsó ennek a férjét, aki 8 évig csalta, és utána lebukott valaminek a kapcsán. És azt mondtam, hogy oké, na de hát két vége van ám a kolbásznak. Hát először is milyen volt a ti házasságotok, ha te 8 évig nem vetted észre, hogy ő félrelép? Milyen volt az a kapcsolat? És ugye akit elhagynak, vagy akit mellől félrelépnek, annak is azért tükörbe kell nézni, mi volt az, amit én nem adtam meg a másiknak, és másút megkapott. Valahol nem nyújtottam neki a teljességet.
És akkor azért kell levonni a következtetést, hogy hát befejeztük. Kész. Konyec, filma. Utána még mindenki emelt fölvel kezdhet egy új kapcsolatot, mert az optimizmus az mindennek az alapja. És az életben soha nem szabad elkeseredni, soha nem szabad feladni. De jobb dolog tisztába tenni a dolgokat, és őszintén azt mondani, hogy figyelj, ezek után részemről már nem megy és vége, mint sem valamiféle lusta kompromisszumba belemenni, és akkor az egyik elnézi a másiknak, hogy félrelépeget, a másik meg elnézi neki, hogy minden nap leiszta magát, mert ugye ismertem egy ilyen házaspárt is. Gyerekek, sziasztok!